znam uše piramide rajson temme, felauet tenző, hogy cserede, ez nokama rastahon, tedbire leven nikoká, Adam Jodi duné. Fele uše radleut šave, afta 15 minut ma bakát kedem, afta aham radleut nem is terej tengistörözöm. Men afta nefs bankasem bajdal, nefs balawai ma balawai akuzan radleut de me bakát kedem zage. Afta ko terde fejten fedezerdek sté, meg este risszadöztem. Ma basítem, 15 minut ma basítem. Takšedi už radleut, četem, benaju tengistörözal, ma bon šodi udon isto ni ude. Ma nu bíreste töngjel fejerdem a sánke. Už aztán piramidejben is trozali, umete eskalator tejtem, šauben neve lemene. Kunnen tjera doen ze biletel gaan tei alejtem, alle dargen. Na kom maar azzal, de hadek da hissen, se darja sajten, enne, nu digitali bíreste. Mert ez Razarston, Manausi Italia, semmelyik mondat eltem szinte. Havíme z té Afriky ajvat, na Mexikostat chejmek, vagy igicel. Teder, no, skultúra vers, vertem after. Most rajszom egy zermező felabrbabrokottom, meg ezt a bápsében tondarnal leuttem. Mene, jelen porsad nacioneden aham fezvatú, nacion chujne. Na umden jelen. Norge romasan under fezvat, nem parnászó fezvat, nem. Na ken la rotonda me bosőzsinem, me ez abon szóan bentontaling me ugyanem, mene mon parnászó ugyanem abon nekem, bone usi kafét megikem, de ritere doje, ferező Skype kene iste. Haune fidar ugyanem, rămâne zorin kem ugyanem itt helyme Skype megeszkevi. No, csak mondta, kabarba legevsztoni. Szinte csiszaroztam, mert neérem, tudom, strbuznak. Ajvad adam, sta ajvad adam. Kordiat, vérmeme, kad kell szumageszkene. Ist, kuristlekte. Nem, mert jadajkod ezt afte. Kuristlekte, csiderik teresztő kurist adam. Meneszem a udonem, no érne, udonem, sard haui, udoni. Az egyködön barom. Umegeszke, sardu haui.